Hiába tiltakoznak a baromfi termelők, a miniszterelnök szerint csak akkor csökkenhet a baromfihús áfája, ha erre a gazdasági növekedés lehetőséget ad. Orbán Viktor reggeli rádió interjújában azt mondta, igazat is ad a termelőknek és a feldolgozóknak, de most csak a sertéshús áfáját csökkentik, mert erre van pénz. A kommunikációért felelős államtitkár szerint az áfacsalások visszaszorítása miatt van szükség a lépésre. A baromfi terméktanács vezetője szerint viszont a döntés a külföldi sertéstenyésztőket támogathatja a hazai baromfi tenyésztők rovására. Illegális sertés és baromfi szállítmányt foglaltak le a hatóságok másfél évvel ezelőtt egy vidéki áruház parkolójában. A kommunikációért felelős államtitkár tegnap is a fekete gazdaság és az áfacsalások elleni harc egyik lépésének nevezte a sertéshús áfájának csökkentését. Ennek az időszerűsége a fekete gazdasággal szembeni fellépés, lépésről lépésre történő fellépésnek a logikájából fakadt. A miniszterelnök szerint épp a fekete gazdaság miatt nem lehet kiszámolni, hogy pontosan mennyi kieső bevételt jelent az áfa csökkentés. Ezért azt nem tudják a teljes húságazatban bevezetni. Akkor sem, ha a döntés miatt a baromfi hús termelők és feldolgozók tiltakoznak. A baromfi ágazat vezetőinek a nyilatkozatait láttam, hallom a hangjukat, értem az érveiket, igazuk is van, azt gondolom igazuk van, de egyszerre két dolgot nem tudunk meglépni. Ezért el kell döntenünk, hogy mivel kezdjük. A következő évben kerülhet sor a baromfi húsra, de az idén meg kell próbálkoznunk először a sertés-tőkehús dolgával. Az idei döntés azt jelenti, hogy jövő januártól lesz olcsóbb a sertéshús. A baromfi terméktanács vezetője szerint viszont a magyar piacot nem csak ez torzítja el, hanem attól is tart, hogy a külföldi sertéshússal is versenyezniük kell egy egyenlőtlen küzdelemben. A jelenlegi csökkentés hatására mindenképpen indukálódni fog egy kereslet a sertéshúsok iránt, és hogyha ezt nem tudja kielégíteni a belső termelés, illetve feldolgozás, akkor minden bizonnyal jó táptalajt kap a külföldi importsertés termék a hazai piacokon is. Az MSZP szerint a személyi jövedelemadó 1%-os csökkentése helyett inkább az összes hús áfáját kellene csökkenteni. Mi azt mondjuk, hogy sokkal fontosabb lenne az áfa csökkentést, ha már választani kell, megcsinálni a teljes alapvető élelmiszerek körében, mert ezáltal ki lehet írtani a korrupciót, az emberek zsebében ott lehet hagyni egy csomó pénzt. A baromfi terméktanács vezetője is úgy véli, az áfa csökkentés valóban fehérítheti a gazdaságot, ezért is lenne szükség bevezetni a baromfi ágazatban is.